Hello, üdvözlök minden egyet, GG nézőt, én Cortez vagyok, és ez egy picit összeszedetlen heti adag lett. Ennek az oka sajnos az, hogy a hét első felében streameltünk Lacival, mint az állat, gyártottuk a tartalmat. A második hétben meg már nem volt annyi időm, nekem is, legalábbis nekem arra, hogy normálisan fölvegyem a heti adagot, és ezt nehezítendő, még áram se volt a házunkban, mert a szolgáltató a környéken újítja fel a vezetékeit, és egy telefonba beszélve vettem föl, amit föl szerettem volna, úgyhogy ha dobozhangot halljátok, akkor az ezért van. Kezdjük is az első hírünkkel. A Hearthstone-t végre buffolták, rengeteg változtatás történt vele. Az első a ranked rendszert érintette, a létrába úgynevezett flórokat hoztak létre bent Brodék, ami azt jelenti, hogy egy bizonyos szint alatt, ezek a szintek 5, 10 és 15, alatt, ha eléred azt a szintet, nem tudsz visszaesni, tehát hogyha 14-es vagy, akkor nem lesz 16-os újra, hiszen abban a hónapban elérted a 14-es rankot. Ez azért is jó, mert mint ilyen egyszerű halandó emberek, mint jó magam is, van egy minimális esély arra, hogy a Legendary rankba fel tud magad lökni, fejlődni. Ez eddig elég nehéz volt, ugyanis a rankedetteli szemetelték a Pirate Warriorok és a sámánok, ezért is inkább csak arénázni szoktam manapság, mostanság vele. Na, ezek mellett két lapot is gyengítettek, az egyik szerencsére a Pirate Hugo Star Buccaneer, aminek az életerejét levették 2-ről 1-re. Érdekes változtatás, egyébként jó is, majd egy pár varázslattal le lehet szedni ugye az egy élete miatt. A másik pedig a szellemkaromnak nevezett, hát Spirit Claw, 2 manába fog kerülni ez a sámánnak a kis fegyvere, ami egy spell damage-es, pluszos rúna, vagy más állat esetén adott még plusz 1 sebzést, vagy valahogy így. Más változás idén, hogy ugye idén a standardból ki fog esni a Blackrock Mountain, League of Explorers és a Grand Tournament kártyák. Ez hatalmas érvágás. A legtöbb jó kártya ezekből a 3 kiegészítőből jött. Az idén eljövendő első kiegészítő, ami valószínűleg az Ungoró kráter környékén fog játszódni, el fogja tüntetni ezeket a standard lapokat a játékból. És új stratégiájuk is van az idén a kiegészítők eljövetelére, hiszen 3x140 lapot fogunk kapni, szóval a személyes ilyen adventure-ök, mint a Karazhan már nem fog lenni. Helyette ezek a kártyacsomagok lesznek, és azokon belül lesznek ilyen tutoriál-szerű kampányok, mint amit most láthatunk a Gadgetzan kiegészítőben. Sokszor mondom ki a kiegészítő. 6 lap is ugrik a basic setből, ki fogják szedni a Ragnaros, Sylvanast, Azure Drake-et, Ice Lance-et, Power Overwhelming, és a Conceal. Ezek nagyobb érvágások, mint a BRM és a LoL és a TGT, nem viccet értő. Nem nagyobb érvágások, de ezek is eléggé szétszedik a metát, úgyhogy itt nagy felrázások lesznek a jövőben is. A helyzet viszont az, hogy ha van arany Ragnarosod benetört, vagy hogyha van arany Sylvanasod, megvan egyáltalán a Sylvanas, vagy bármi kártya, nem kell őket betörnöd, megkapod majd az árukat Dustban. Gondolom azért is hagyták meg ezt a lehetőséget, mert a Wild rendszert is majd újra fogják dolgozni a közeljövőben. Kapunk egy új rugó főhőst is, már csak hőst, Maiev Shadow Sangot, amit egyszerűen tudunk megszerezni 10 ranked vagy casual győzelemmel. Hát easy peasy. Nagyon hosszú kínos hallgatás után bejelentette a Mafia 3-at kezelő Hangar 13 stúdió az első nagyobb DLC-t, a Faster Baby-t, ami március 28-án jelenik meg, és egy különálló város részbe, Sinclair Parish-be kalauzol el minket, ahol főként versenyezni fogunk és tuningolni. És egy új hőst is kapunk, aki mellettünk fog majd harcolni. Mármint új kápót, hogy mondjam. Új feature-öket is raktak a játékba, figyelj, ezen be fog szarni. Le tudod lassítani az időt vezetés közben. Wow, úristen, mekkora újdonság. Kapunk egy herbalizm-szerű képességet, ami nem csak muskátli gyűjtésbe merül ki, gondolom droghoz, kábítószerhez használatos alapanyagot kell gyűjtenünk ennek az új kápónak, kapitányunknak. És amit a videóban, mert jött egy fejlesztő videó is, azt mondják, de ilyen izgatottan mesélik, hogy ki fogsz majd tudni dobni robbanóanyagot a kocsiból, de ez még semmi, beraknak egy proximity mine-t is, ugye amit az ellenség megközelít, akkor az felrobban, és azt mondják, hogy hallgatnak a rajongók jelzéseire, ezek alapján rakják ezeket be. Úristen gyerekek, azt a ribancost.
Ki is adtak, ugye mondtam, egy ilyen inside look videót, amiben örül a fejük annak, hogy micsoda jó dolgokat pakoltak be a játékba, és az a vicces is, hogy a gameplay felvételeken is az ég az mindig ilyen napos, meg felhős, mert az kevésbé csúnya otromba, de egy-két jelentben azért becsúszott az a nagyon otromba narancssárga, rózsaszín lilás, ködös ég. Ja, Istenem, a Mafia 3 az borzalmasan sikerült a startja. Egyébként megjegyzem, én nem utálom, gyűlöm a Mafia 3-at, mert nagyon jó a sztori egyébként, a karakterek is ötletesek, viszont a gameplay az valami tűzre dobandó átok a játéknak. Sokkal inkább elnézném filmbe az egész Mafiát, mint hogy játszanám. Ez a grindoljunk, igen, céltalanul jöjjünk meg embereket, úristen, roppant unalmas volt az egész, ráadásul ez nem ilyen 5-10 órában fejezték volna benne, hanem ilyen 20-30, úgyhogy köszönjük Hunger 13 az DLC-t, emiatt nem fogjuk újra telepíteni a játékot. Január 26-án bejelentette a cég, hogy készítenének egy Apokalipszis Most játékot, és az éppen futó Kickstarter kampányokat boostolnak ezzel. Az indie cég úgy apostrofálta, hogy ez egy ilyen horror Fallout New Vegas-szerű játék lenne, hát hogyha megkapnák a kellő pénzt, és ez a kellő pénz $900,000 volt, amiből csak $170,000 sikerült összegerebjézniük. A Kickstarteren ugye a projekt lejárt, ezért cancelölte, viszont a srácok úgy gondolták, hogy ebbe lehet még valami más, kit lehet több pénzt is présen ebbe a projektbe, azért készítettek egy külön oldalt, ahogy kalapolják tovább a lóvét, viszont erre a cél most már 459 nap, és 459 nap alatt össze kéne gyűjteniük $6 millió ahhoz, hogy elkészüljön a játék, kapjon VR támogatást, PS4, Xbox One támogatást, és ha megvan ez a pénz 459 nap után, akkor 2020 októberében már meg is fog jelenni a játék. Hát sok sikert kívánunk innen is. A piac ezek szerint nem szeretne egy Apokalipszis Most játékot, a mai gamer társadalom azt se tudja, melyik ez a klasszikus, kultikus film. Ugye Francis Ford Coppolának a második filmje, Francis Ford Coppolának a sokadik zseniális alkotása, amiben a helikopteres harci jelenetet legközelebb 1999-ben a Ryan közeli megmentésében tudták valamilyen szinten úgy átadni azt a harci hangulatot, hogy az húsba markolva lenyűgöző legyen. Egyelőre nem sok mozgóképet mutattak, amit ott láthattok, azon is valami dzsungelbe mászkálós dolog lenne, de nem sok esély lesz, hogy megvalósul a projekt, úgyhogy RIP, Apokalipszis, RIP. Hát srácok, ne haragudjatok, hogy egy ilyen összeszedetlen katyvasz kellett most heti adatként lenyomni a torkotokon. Sajnos az áramszünet és az egész hetes stream bekavart az egész felvételbe, és időm se volt sajnos a hétvége felé normálisan felvenni a heti adagot. De köszönöm szépen a kitartásotokat, hogy még néztetek ezt a videót. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, vagy diszlájkoljátok, írjatok kommentet és iratkozzatok fel, és jövő héten találkozunk, addig is ígyatok a Nari levet.